nagyon régen jártam, 1997-ben kezdtem el ott tanulni, Gábor unszolására, illetve volt egy nagyon kedves barátom, Pucz Attila, azt mondta, hogy ez az egyik legjobb újságíróiskola az országban, mindenképpen ide kell menni. Hát ez azt hiszem, hogy bebizonyosodott, hogy ez így igaz is. Gyorsan 2 műhelyt említenék, az egyik Bárdos András, aki azt mondta, hogy ez egy nagyon jó szakma, és nagyon jó dolog, hogy lehet szerepelni, és nagyon jó lehet keresni. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy igaza volt, ez tényleg így van. A másik pedig, hogy rettentően szerettem volna kulturális televíziózást tanulni, és akkor jelentkeztem Érdi Sándorhoz, aki a Studio 97-nek, illetve volt a főszerkesztője, és a kulturális igazgató volt a Magyar Televízióban, és mondta, hogy éppen nem indul műhely, amikor én ezt szerettem volna tanulni, de azt mondta, semmi baj András, gyere be a Magyar Televízióba, és így lettem gyakornok a Magyar Televízióba.